Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Byte és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Az elmúlt fél évben mindenki az AI-ról, vagyis a mesterséges intelligenciáról beszél, azonban azt tapasztaltuk, hogy a legtöbben a szoftverekkel foglalkoznak, sőt leginkább a képernyőn látható részükkel foglalkoznak. Azt tényleg megtanultuk, hogy mi az a promptolás, hogy hogyan kell képet generálni, chatbotot összekattintani, sőt még dokumentumokban is van, aki tud keresni ezek alapján. Na de mi a helyzet a hardware-rel? Magyarul, amikor nem elég a felhő, hogyan kell hozzányúlnunk a saját szervereinkhez. Vagy ha privát MI megoldást szeretnénk, ami csak a mi környezetünkben használható adatokat kezel, akkor mit kell tenni a motorháztető alá? Úgy láttuk jónak, hogyha meghívunk egy vérbeli szakértőt, és egy vérbeli kereskedőt a stúdióba, és velük ásunk a mélyére. Akik ezt vállalták, és külön köszönet Csorba Andrának a HRP-től, aki segített őket meggyőzni, Kuruc Tamás megoldástervező, vagyis a csatornán túli nyelven szólva Solution Architect, és Horváth Richárd üzletfejlesztési menedzser. Sziasztok! Köszöntjük a hallgatókat! Jó, hogy eljöttetek. Tamás, kezdjük ott, hogy ha már hardware, kezdjük már ott, hogy mi volt az első számítógép, amit összeraktál, és az első szerver, amit összeraktál, az mikor volt? Ja, és mire szolgált? Akkor mire kellett? Most csúnya nagy időutazás lesz. Valamikor a kőbalta után, még úgy az 1900-as évek végén az első személyi számítógépekkel kezdtem egy szervizben, ahol utána a gyártást, tehát a kliens PC-ket raktam össze, már nem saját magamnak, hanem rendelésre, és ha már elindult a gyártás, akkor valahol akkor, tehát ugye 1999-ben az első szervert is eredeti Intel alkatrészekből, tehát Intel szerver alaplap H1, Nightlight, T440BX szerverlap, egy processzoros, slotos Pentium 2-es gép. Ugye, hogy emlékszik rá? Az mind semmi, de hogy a Ricsi volt az Intel szóvivője, úgyhogy ő is. Igen, de én kicsit később, addigra ő már összerakta a szervereket. Igen. De mire szolgáltak? Ezek általános alkalmazás szerverek voltak, tehát file szerver, levelezés, és tehát akkoriban azért még nem volt ilyen dömping a szolgáltatásokból, amik szerverfronton elérhetőek. Tehát ezek még az első már nem mainframe, hanem a középkisvállalatok számára is elérhető szerver megoldások voltak. És ez még a novelles időszaknak a kezdetén volt? Már azért itt nem csak a 3.12 ment, hanem itt már a 4-es. Tehát azért a 90-es évek végénél már NT351, NT4, tehát és a Novellből a magasabb generációk már dübörögtek. A kedves hallgatók kedvéért ezek most szoftver kifejezések voltak, amik a hardware kifejezéseken futottak. Tök jó, hogy lesz egy ilyen kis transzlétünk, mert hogy az AI is erre épül, hogy tud ilyen skripteket lefordítani, de hogy ezt azért kérdeztem, mert annak idején, pont ebben a korszakban, volt egy olyan szerver, amit mi igazából nem tudtunk semmire használni, és ezért az akkori AI-nak a Counter-Strike szerverét kezdtük el használni, és jól tudom el, hogy itt most van egy ilyen kis átkötésünk ebben, hogy a videókártyák teljesítménye az majdnem egy szerverével ér fel. Nehéz analogiát kötni a kettő között, mert teljesen más a működése. Aha. Annak idején, ugye itt most AI-ról beszélünk, a történet a 80-as évek elején kezdődött, amikor volt egy látnok, aki kitalálta, hogy a személyi számítógépet azt egy háztartási készülék szintű egyszerűségű eszközé varázsolja, tehát nem csak a fehér köpenyes mérnök urak tudják majd használni, hanem szinte bárki, és ez a grafikus felhasználói felületet látta az útnak, ez ugye Steve Jobs volt az Apple-nél, és aztán utána mindenki ebbe az irányba indult el, hogy a Microsoft alapon a Bill Gates és mindenki, tehát jöttek sorra a különböző már grafikus felületre épülő rendszerek, tehát ez már megkövetelt valamit, ami több, mint a processzor, ami ugye elsődlegesen általánosan alkalmazásokra, a programok futtatására lett készítve, de a grafika más, a képernyő más, ott sok-sok egyidejű képpont megjelenítéssel kiszámolt, tehát ott az egy más jellegű feladatot igényel. És
ugye egyre több médiatartalom, egyre több grafika, egyre nagyobb felbontások, több szín, egyre több igénylet, egyre nagyobb teljesítményű videokártyák jelentek meg, és rájöttek, hogy ez a sok-sok-sok videóprocesszor, hiszen sok képponttal kell dolgozni, tehát ez sokkal egyszerűbb, ha egyszerre több szálon tudjuk lekezelni, ez másra is jó. Ezek jellemzően ugye valamilyen lebegőpontos matematikai számításokat takarnak, és innentől kezdve kezdtek el gondolkodni azon, hogy ez másra is lehetne használni, és adtak teret, platformot elsődlegesen, hogy az Nvidia kezdte ezzel a CUDA magok megjelenésével, hogy programozhatóvá váltak ezek a magok, hogy elsősorban ilyen nagy számításigényű tudományos számítási feladatokra kezdték el, komplexebb feladatokra, tömörítés, titkosítás és egyébre használni, ami aztán kinőtte magát odáig, hogy ma már ugye a mesterséges intelligencia óriási számításigénye is jellemzően ezeken fut. Valószínűleg a legtöbben tényleg a közösségi médiában, vagy a munkahelyi, legjobb esetben a munkahelyi gépükön találkoztak ilyen mesterséges intelligencia megoldásokkal mostanában, és kevesen gondolnak bele, hogy hát valahol a háttérben a világ valamely pontján, vagy több pontján komoly szervertermek vannak, mindenféle környező, nem informatikai megoldásokkal egybekötve, mint hűtés, meg áramellátás. Nem igazán tudjuk, hogy működik ez az AI. Tehát, hogy ez egyébként tökre szerintem azt gondolom, hogy ez is egy ilyen tök fontos kérdés, hogy kerül ide mag, meg memória, meg kapacitás, meg számítás, meg egyáltalán. Tehát, hogy áll össze szerintetek ez az AI történet? Hogy lehet ezt lefordítani a hallgatóknak a nyelvére? Hát én szívesen mondok egy ilyen 90 másodperces verziót, és utána Tamás elmondja a valóságot. Tehát az AI, hogyha jól jártál, akkor az elképesztő számítási teljesítmény, ami ahhoz kell, hogy akár deepfake videókat generáljon egy szerver, ami tele van pakolva a videókártyával. Tehát ha jól csináltad, az nem a te szobádban van, mert így nem te hűtöd, és nem te hallgatod a ventilátoroknak a susogását. Tehát én azt mondanám, a 90 másodpercből persze már simán kifutottam, ahogy szoktam, hogy az AI az a megfelelően beparaméterezett, elképesztő számítási teljesítmény, ami majd csinál neked valami olyat, amit te sokkal, de sokkal hosszabb idő alatt tudnál csak megcsinálni, ha egyáltalán meg tudod. Ennek volt egy másik tudományosabb megközelítése. Igen. De bíztam benne, hogy ezt fogod mondani. Tehát nem ennyire konkrétan most fake videót akarunk gyártani, hanem egyáltalán mesterséges és hogy intelligencia. És azt kutatták, hogy hogyan lehetne dolgokat automatizálni. Még a 90-es évek végén, amikor az IBM a Deep Blue-val csinált egy sakkozó automatát, ami elég komplexre sikerült ahhoz, hogy az akkori legnagyobb sakkozó világbajnokot, Kasparovot is megfektesse, még egy automata volt. Úgyhogy azt mondták, hogy valahol igazából, ha tényleg intelligenciára beszélünk, akkor ez a definíció, hogy önállóan cselekedni képes mutat, önállóan reagálni képes valami legyen, ez nem állja meg a helyét, úgyhogy azt mondták, hogy legyen az a mesterséges intelligencia, ami élő állat, bármi, ami ugye, amit mi úgy gondolunk, hogy intelligens egyéb, az szerint tudjon reagálni bizonyos eseményekre, helyzetekre, ezt tegye önállóan, még akkor is, ha ezt a cselekvést nem ugyanolyan eljárás során, nem ugyanazzal a megoldással éri el. Ilyen lehet a játékokban a bármelyik NCP karakter, a non-playing karakter, aminek van valamilyen saját cselekvése, ha te közelmész egy nagy puskával, akkor ő arrébb megy, sikítva, mert fél, és a többi, de ez még mindig nem az igazi, és aztán csináltak egy harmadik definíciót, ahol azt mondták, ahol a mesterséges intelligencia az, ahol önállóan képes akár a megváltozott körülményekhez alkalmazkodni, tanulni, és azt szerint reagálni. Tehát bekerült az intelligenciába az a képesség, hogy tanulni képes. Adaptáció, változtatni képes a viselkedésén a külső hatásoknak, az igényeknek megfelelően. Látod, Zoli, mondtam, hogy a Tamás megmondja. Abszolút így van, tehát, hogy kellenek ezek a kis kiegészítők, mert alapjában véve ugye hogy nem tudom, én most nem reklám, de hogy a GTA-nak melyik részében melyik alak fut el sikoltozva, az nem biztos, hogy ugyanazt jelenti, és nem biztos, hogy tudjuk, hogy az mesterséges intelligencia által generált. Tehát, hogy mind a kettő igaz. Laci? Visszakanyarodnék a hardware témára. Tehát, hogy még csak tegyük fel, eljutnak odáig emberek, hogy ezt a szervertermet elképzelik, amit a Ricsi is mondott, hogy ez de jó, hogy
nem nekem kell hűteni. Igen ám, de hogy azt a kérdést is fel lehet ma már tenni, hogy miért is ne lehetne nekem egy saját szerverem, egy saját hardverem, amin ilyen típusú, komplex, alkalmazkodni és képes algoritmusokat tudok úgy futtatni, hogy nem függök attól a szolgáltatótól, aki ezt valahol a világ, akár másik kontinensén teszi, hanem kontroll alatt tudom tartani ennek a működését, funkcionalitását. Tehát, hogy szerintem ez ritka, hogy ilyenekbe gondolkodnak, ezért tök érdekes lehet, hogy kik ezek, akik ma is, lehet, hogy a szomszéd utcában, vagy a szomszéd városban, itt a közelben ilyeneken törik a fejüket, hogy mondanátok-e néhány ilyen példát, hogy itthon milyen célra épülnek ilyen hardware környezetek, illetve mekkora vállalat méretben. Köszönöm szépen a lehetőséget. Először is nem csak lehet erről gondolkodni, hanem egyre inkább kell, hiszen vannak olyan biztonsági tételek, ami ezt megköveteli. Ugye intelligenciáról beszélünk, ha én azt mondom, hogy az én adataimon szeretnék dolgozni, és azokból valamilyen hasznos eredményt kinyerni, akkor én tényleg oda akarom adni a felhőnek az én privát, céges, akár érzékeny, titkos adataimat, vagy azt mondom, hogy egyébként is vannak GDPR és mindenféle egyéb elírások, hogy én ezeket ki sem hozhatom a szervertermemből. Tehát ha én ilyen megoldásba gondolkodok, akkor kell saját AI megoldásba gondolkodni, biztonsági okokból is. A másik... Tamás, hadd kötözködjek egy kicsit, hogyha a felhőben csináltatod a Microsoft Copilot-tal, akkor is ott van egy ilyen kis átkapcsolható valami, hogy milyen adatokból dolgozhat ő, és nem fogod ráküldeni a te éles céges adataidat a világra. A felhőnél mindig ott van, hogy bizalmi kérdés. Leírta, igen, elhiszem vagy nem. Illetve a felhőnél mindig ott van, hogy az ott van, nem itt. Ott van egy késleltetés, az adatokat el kell oda juttatni, őnek ezt föl kell dolgozni, és utána megkapom az eredményeket. Mennyi adatod van? Illetve manapság, néhány mert kép, az sem néhány mindegy. fájl, vagy néhány gigabyte, vagy akár terabájtok. Teljesen igazad van, hiszen attól függően, hogy az általunk használt internet sebességétől függ majd az a percepció, hogy valami gyors vagy nem, hiszen ha on-prem fut nálunk, akkor az annyival fut, amennyivel a szobán belül tud. Ha ez a felhőben fut, akkor az internet sebessége fogja definiálni, hogy én minek érzem ezt az egészet. Egy picit segítsetek már ezt a felhő versus on-prem környezetet. Régen ahhoz, hogy szervertermet építsen az ember, meg egyáltalán szerverről beszéljen, azért ott voltak biztonsági funkciók, ilyen ápadló, meg klíma, meg hűtés, meg fűtés, meg hozzáférés, meg hát egy csomó minden. De hogy a szerverteremben való bemenetel is függött attól, hogy milyen biztonsági funkciók vannak. Most én azt olvastam, és ebben szeretnék egy kicsit tisztán látni, hogyha segítenétek nekem ebben, hogy az Nvidia azt is mondja, hogy ugyanezt a privát környezetet megteremti, de úgy, hogy az erőforrásokat megosztja egymással. Tehát az, hogy van egy videókártyám és számol, az össze tud kapcsolódni egy másik videókártyával, ami számol. Ebből mi igaz, vagy hogy lehet megfogni ezt a gondolkodást? Onnantól kezdve, hogy mesterséges intelligenciáról beszélünk, és előkerültek a különleges dolgok, a nagy számításigényű megoldások, ebbe egy óriási nagy ugrás volt a 2022-ben évvégén, amikor a ChatGPT bejelentette ugye a GPT környezetét, ami egy nagy nyelvi modellre épült. Akkoriban azt hiszem az a 3.0, 3.5-ös modell volt még olyan 150 milliárd paraméteres megoldásként nagyságrendileg. Ez egy iszonyatosan nagy modell. Ahhoz, hogy ezt a teljes modellt tudjad futtatni, kezelni, és az ehhez tartozó adatokat egybe kezelni, az iszonyatosan nagy számítási teljesítmény és erőforrás kell, gép kell. Alapesetben a legnagyobb adatközponti videokártyák sem rendelkeznek elégséges memóriával és számítási teljesítménnyel, tehát mindenképpen valamilyen klaszterbe kell gondolkodni. Ennek az első szintje az, amikor a gépen belül van több videokártya. Itt a szűk keresztmetszet maga a PCI buszrendszer lehet, tehát az Nvidia-nál az adatközponti megoldásoknál van olyan, ahol a saját Nvidia NV switchein keresztül, egy NV linken keresztül beszélnek egymással a videokártyák. A jelenleg piacon levő architektúránál ez 900 gigabyte per szekundum, tehát nem bit, byte per szekundum
hozzátéve, hogy a leggyorsabb létező PCI Express 5.0 16-szoros PCI Express az 64 GB. Bocsánat, tehát csak a nagyságrendeket akartam érzékeltetni. A technológiában, tehát van egy alaplap minden szerverben, ebbe annak idején fehér színű volt még, amikor én legutoljára alaplapot láttam a PCI slot. Ebből ő most hányat foglal el akkor, amikor arról beszélsz, hogy több meg összekapcsolódik? Most egyelőre arról beszélt, hogy az egyik hagyományosabb mondjuk processzoroknak szánt alaplapon körülbelül 15-öde az átviteli teljesítmény. Tehát, hogy engem is 15-ször gyorsabb, amikor az Nvidia saját magának kialakított adatátviteli lapkát használja. Hogy lehet elképzelni? De azt még nem tudjuk, hogy hány ilyen lapkának a kommunikációira használja, valószínűleg többre, mert hogy azért kell a nagy adatmennyiség, nem? Na, a dolog úgy néz ki, hogy a jelenlegi architektúrában 4, illetve 8 videokártyát lehet így összekötni. Ezek a videokártyák ugyanúgy ott csücsülnek a PCI Express buszon is, de van egy nagy sebességű kapcsolat közöttük, ennek köszönhetően ez a sebesség, csak hogy érzékeltetni tudjuk, a létező leggyorsabb videokártyák, tehát egy gamer kártya az RTX 4090-nek, a saját belső memória sebessége ez a 900 GB per szekundum, most pedig arról beszélünk, hogy a videokártyák egymás között beszélgetnek ezzel a sebességgel. Tehát így el tudta érni az Nvidia, hogy egyetlen egy számítógépben ezek a kártyák olyan sebességgel érjék el a másik kártyának a memóriáját, mintha a sajátjuk lenne. Kvázi egybe tudja kezelni a 80 GB-os videokártyából 8 darabot, 640 GB videómemóriát. Ez innentől kezdve lehetővé teszi az óriási modellek kezelését. És ott tartok, hogy a jelenlegi legnagyobb modellek már rég nem férnek bele ebbe se, tehát ezek a gépek vannak speciális módon nagy sebességgel összekötve egymással, a normál hálózathoz képest egy alacsony késleltetésű, még mindig azért ehhez képest a 400 gigabites sávszélesség azért egy töredéke, de mégis egy óriási sávszélességen, úgy kialakítva, hogy a videokártya közvetlenül a PCI Expressen beszél a hálózati kártyával, ami a másik gépen a kártyával és a videokártyával beszél, nincs közben processzorfelügyelet, hogy ezzel is lerövidítsék az utat, tehát hogy minél alacsonyabb késleltetéssel, minél nagyobb sebességgel tudjon beszélni egymással az összes kártya, így egy nagy, óriási összeadott teljesítményt elérve. Na most már értem, hogy miért olyan ritka dolog ez, de hogy visszakanyarodva ne ússzátok meg annyira a kérdést csak azzal, hogy elbeszéljük a bitek és a bájtok irányába, hogy akkor mi van itthon ebből mégis saját környezetként kialakítva. Kik azok a szereplők, már mind nyilván nem feltétlenül név szerint, de milyen iparágból mekkora méretű szervezetek, akik belevágnak egy ilyen high-tech szerver dologba, ami azért high-tech, hogy ezt a mesterséges intelligencia nagy modellezést támogassa. 2 példát mondanék, az egyik egy ilyen nem konkrét példa lesz, és a másik még kevésbé lesz konkrét. Azok a szervezetek, amelyek nem rakhatják fel a felhőbe a ki tudja mit, tehát itt on-prem kell megvalósítaniuk ezeket a dolgokat, akár azért, mert nemzetbiztonsági kockázata lenne, akár azért, mert simán törvényi szabályozás vonatkozik rájuk. Ők azok, akik a végtelen mennyiségű ilyen hardvert megvásárolják, és időegység alatt üzembe helyezik, megfelelő szoftveres rétegeket is ráteszik. Illetve a másik kitérő válaszom a következő lenne, az AI-jal úgy találkozunk, hogy valójában mi nem értjük ezeket a számokat, nem tudjuk, hogy valójában milyen számítási teljesítmény van a feladat mögött. Annyit tudunk, hogy amikor az adott oldalon, ugye én szeretem ezeket a családtörténetes történeteket, kutatjuk az őseinket, stb. Felmegyünk a családfás oldalra, és egy hete megjelent egy funkció, generálj magadból 30 fotó feltöltésének segítségével 106 féle korhű, nem létező verziót a te személyedből. Mindez 60-90 perc alatt elkészül, nem mondják meg, hogy milyen vas van mögötte. Én ezt kipróbáltam, egyébként 62 perc alatt elkészült. Jól nézek ki, viking is vagyok, meg ilyen perzsa, harcos, meg amit akarsz, ilyen szultán, amit akartok, ki is raktam a LinkedInre, hatalmasat megy, nem mondom a számot, mert mire adásba kerül, már nagyobb lesz, de jó móka, és visszatérve az alapgondolatra, ez semmilyen körülmények között nem nálunk a szobában fog futni, mert ez elképesztő. És én olyan típus, hogy elolvasom ezeket a disclaimereket. Mit csinálnak az én fotóimmal, mikor törli le az adatot, ugye a betanítófájl, stb.
és tovább tartott végigolvasni a szerződést, mint amennyi idő alatt elkészült az én Dzsingisz Kán, meg Perzsa harcos, meg ilyen, tudom én, francia arisztokrata verzióm. Hát persze, mert az egyiket egy gép csinálta. Jó, ott a pont. Azt hadd kérdezzem meg, hogy akkor ez kiderült-e, hogy ez a kedves örökség gazdálkodó oldal, ez most akkor vett egy ilyen a processzorgyártók valamelyik nevére hallgató szerver kupacot, vagy pedig fogta a nagy M-betűs vagy G-betűs szolgáltatót, és megvette kilóra így darab áron, hogy... Ha van eszük, kapacitást vásároltak. Emlékeztek arra, amikor Denzel Washington részeges pilótát alakít a Flight című filmben? Amikor fordítva megy a géppel. Meg feje lefele is repülnek egy darabig, és ott a szárnyszéle a templomtorony széléhez odaér, de végül nem mondjuk el, nem lőjük le a point, de hatékonynak bizonyult a manőver. Abban az esetben is, pedig az egy sima renderelés. Ahhoz képest, amiről most beszélünk, egy ilyen 1.0 otthon megcsináljuk a Greenboxba. Nyilván Denzel Washingtont nem bírjuk oda elhozni, de a maradék részt otthon meg tudnánk most már csinálni. Ők is kapacitást vásároltak. Miért? Mert az skálázható. Ha például, ahogy Tamás elmondta ezeket a definíciókat, nem jól paraméterezzük be ezt az egészet, és Zoliéknál otthon, bárhol lakik is, megállnak a terautók, húzzuk be a szervereket, adunk áramot, elművel beszélünk, még több áram kell, stb. Egy régi malomban. Egy régi malomban. Vízi malomban, hogy ez is termelje az áramot. Hogyha benéztük, nem jól paramétereztük be ezt az egészet, milyen számítási kapacitás kell, meg háttértár, és így tovább, akkor Zoltán nem lesz hatékony, nem tudjuk megcsinálni a dolgot. Ha kapacitást vásárolunk, akkor skálázható, kifutottunk belőle, semmi gond, ahogy Király István kollégánk szokta mondani, oda klikkelsz, megnöveled, már fut is az Azure-ban, megoldottad, 4 perc alatt átállítottad az egészet. De itt most Tamásnál akkor most videókártyát kell vennem, vagy kapacitást kell vennem? Pont ezt akartam kérdezni, csak máshogy, mert hogy bemutattuk a vendégeinket, hogy itt van a kereskedő, meg ott van a solution architect, az a megoldásszállító, és most mint helyet cseréltek volna. Nem nálunk dolgozik. Én vasat akarok eladni, bocsánat. Ő meg felhőt. Nem, én bármit. Az van, hogy egyrészt igaz, másrészt nem így van. Először is igen, lehet otthon is, még egyedül te is tudsz otthon AI megoldást futtatni. Csak legyen egy malma malaszkában. Még csak az sem kell. Tehát most már vannak olyan megoldások, ami egyetlen videokártyán is működőképes és használható lesz. Tehát azt mondod, hogy te otthon akarsz a saját dokumentumaiddal csetelni, erre kész megoldást tudsz letölteni az Nvidia-nál, van egy ilyen Chat RTX, ahol ha már van egy olyan videokártyád, aminek legalább 30-as, 40-es generációba tartozik, tehát ez az Ampere vagy az Ada Lovelace architektúra, és van minimum 8 giga memória benne, a rendszerben meg 16 giga, akkor ingyenesen le tudod tölteni az alkalmazást, föltelepíted egy kisebb méretű, tehát a large language modellekből egy ilyen kisebb Mistral, mondjuk 7 milliárd paraméterest, vagy hogyha elég nagy a rendszergép, akkor engedi a Llama 2 13 vagy 15 milliárd paraméteres modelljét is letölteni, és azon használni. És utána annyi a teendőt, hogy a saját dokumentumaidat egy könyvtárba összerendezve odaadod neki, Word, textfile, PDF, jellemzően ezzel azért szöveges dokumentumok működik, ő ezeket átalakítja, vektorizálja, hogy a mesterséges intelligencia tudjon vele mit kezdeni dolgozni, nem tanítod be az intelligenciát. Ez egy úgynevezett RAG modell, ez a Retrieval Augmented Generation, ahol a kész modell csak aki tud keresni, tud kommunikálni, csak keres és dolgozik a te adataidból, de nem tanulja be, azt nem teszi magáévá. És innentől kezdve otthon te el tudod érni már ezzel a hardware-rel, hogy 1-2 másodperces válaszidőkkel te beszélgetsz úgymond a dokumentumaiddal, keresel bennük a saját hardware-eden, a saját megoldásodon. Túl sok promptolás és túl sok finomhangolási lehetőségre nincs, ez egy demo megoldás, de hogy teljesítményben ilyen célra már ez is elég. De ha AI-jal tovább megyünk, és mondjuk podcastolunk egyéb, vannak olyan megoldások, amelyek mondjuk a háttérzajszűrésre, hangminőségjavításra szolgálnak, és egyetlen videokártyát elégséges hozzá, ingyenesen letölthető az Nvidia oldalról, de ha már videóstream is van, és a többi. És azt mondom, mondjuk én előadást tartok, és számít az, hogy milyen az a partner érzete, az, hogy én hogy beszélek. Van olyan feature, amit bekapcsolsz, eye contact. Gyakorlatilag azt csinálja, hogy folyamatosan úgy rajzolja a fejedet, hogy te belenézel a kamerába. Akkor is, hogyha lenézel és a lapot olvasod, te belenézel a kamerába. Pislogsz, mindent csinálsz, de belenézel. Olyan, mintha veled beszélnék, mintha a hallgatóval beszélni, mintha neki hozzá beszélni. Mesterséges intelligencia.
otthon elérhető egyetlen videokártyával. Mi van akkor, mert én látom, hogy Zoltán nagyon gyorsan tanul, mondjuk, hogy ő még ma délután nem ért hozzá, de megvan benne a hivatástudat, 219,5 az IQ-ja, tehát hamar meg fog mindent tanulni. Ma is tanultam valamit, igen. És azt mondja, de hipotézis nyilván. Okay. Lehet, hát hogy csak 195, ezt nem tudhatjuk. Ügyfélkezelés minimum. Ugye, és akkor azt mondjuk Zoltánnak, hogy figyelj, adunk neked krediteket, eladunk neked olyan krediteket, aminek a segítségével te majd beváltod mindenféle ilyen Nvidia tudásra, és a végén gyufaszálból fogsz katapultot építeni, meg ennél bonyolultabbakat. Leszek maga MacGyver. Te leszel MacGyver, szakállas verzióban, szemüvegben, de egyébként igen. Tamás, hogy vesz krediteket? Készpénzért. Igen. Tehát az Nvidia-nál... Hoztad a tárcát itt a hasítasról. Persze. Bitcoinra cserélni. Az van, hogy Nvidia-ról beszélgettünk első körben, és különböző hardverekről. Az Nvidia volt az első, aki fölismerte, hogy ezek a videokártyák ugye másra is jók, nem csak játszani, meg médiatartalmakat megjeleníteni, és nyitotta először a számításigényes, tehát a nagy számításigényes HPC jellegű terhelésekre, és utána a mindenféle egyéb, akár mesterséges intelligencia irányába. Manapság is ugye sokat hallunk még a videók, játékkártyákról, egyebekről, az alapító nem hallott beszélni gamerkártyákról. Az Nvidia manapság már nem chipgyártóként tartja magát számon, hiszen a GPU-n, a videokártyán kívül ő már komplett keretrendszereket értékesít, beleértve a hálózatot, amivel összekötöd ezeket a nagy klasztereket, az adatközponti videokártyákat, beleértve a szoftver környezetet, ami utána munkára bírja. Addig, amíg van egy gyönyörű videokártya klaszteret farmod, iszonyatos számítási teljesítménye, kapacitással, van elég áramod, van elég hűtésed, mindened van, addig az egy darab vas, és nincs benne élet. Kell hozzá valaki, aki vagy mindent is tud, mindenhez is ért, és ő megépíti azon a mesterséges intelligencia környezetet, felprogramoz mindent, vagy pedig azt mondom, hogy igénybe veszem az Nvidia komplett keretrendszerét támogatással. Ezek sok esetben open source megoldásokra épülnek, de kiegészítve egy terméktámogatással, kiegészítve a világ egyik legnagyobb támogatói fejlesztői közösségével, és onnantól kezdve, amikor én elkezdek saját megoldást építeni, ő ehhez nem csak a futtató környezetet, keretrendszert adja, de ezekre az előre betanított, az adott felhasználási terület specifikus modelleket, minta megoldásokat, és akár segítséget, támogatást a saját kód, a saját alkalmazás kialakításába. Olyan ez, mint hogyha valaki, aki eddig mondjuk egy zöldségest vitt a sarkon, az ott a zöldségestől nem messze, hogy azért a logisztika ne legyen bonyolult, de mondjuk nyit egy ilyen szakácsulit, ahol ilyen előre készített kis kitek vannak, hogy te most a, nem tudom, paradicsomos lecsót, vagy a japán sushit szeretnéd elkészíteni, és akkor ott van benne minden. Majdnem itt a csapatépítőkön, hogy oda is van, hogy elhozzák ugye az alapanyagot, és te ott megfőzöd. Tehát körülbelül így kezdtem elképzelni, akkor ez valahol átmenet, ha jól értem, a dobozos termék, meg az egyedi termék között, mert hogy azért be van valamennyire így dobozolva kreditekbe, de hogy igazából elég egyedi szolgáltatásokat lehet ráépíteni. Egyedi, és mivel, tehát dobozos terméket mondtál, mesterséges intelligenciából dobozos terméket nagyon nehéz kreálni. Tehát ha belegondolsz, van két cég, mondjuk gyár, fröccsöntött műanyag termékeket állít elő. Nem ugyanazon a gépsoron dolgozik, nem ugyanaz az ügyviteli rendszere, a SAP rendszere, a logisztikai rendszere, nem ugyanaz a raktározási, gyártási, nem ugyanazok a pénzügyi modulokkal dolgozik. Nem ugyanolyan a hár. És tehát innentől kezdve nem ugyanolyan adatstruktúrában, nem ugyanolyan szenzoriinformációkkal dolgozik, tehát nem tud azt mondani, hogy akkor most bemegyek az AI boltba, azt a kék dobozt leveszem a polcról, kifizetem, hazaviszem, kicsomagolom, mint egy karácsony, széttépem, bedugom a konnektor, bekapcsolom, és van AI. Mert bár ugyanazt műveli a két cég, nem tudod azt a megoldást ráhozni, hiszen az AI-nak a lényege, gyakorlatilag volt egy korábban, hogy ez nem egy exakt, hiszen ahogy beszéltük, ugye volt automata, aztán egyéb egyszerűbb, és aztán a tanulni képes mesterséges intelligencia, ez egy folyamat, és az egész gyakorlatilag az adatvezérelt folyamatokból, tehát az egész, az AI-nak az értelmet maga az adat, ami maga a tudás ad értelmet. Most ha a te adataid, a te információid nem egységes formában vannak, akkor nincs dobozos termék rá.
Vagy a cégedet alakítod át, és próbálsz valami dobozos termékkel. Tehát mondjuk van egy zöldmezős beruházás, olyat már láttam, hogy például valaki csinált egy okos kórház megoldást. A betegirányítástól kezdve a orvosi képdiagnosztika feldolgozáson át mindenfélére, de az egy zöldmezős beruházás, tehát ott a kabáthoz a gombot készült, tehát van egy szoftverem, és már a kórházat úgy építem föl, az informatikát, a szenzorokat, mindent, hogy az illeszkedjen a szoftverhez. De jellemzően nem ez a példa. Általában van egy működő vállalkozás, van egy működő történet, és ahhoz kellene AI, és innentől kezdve viszont fejlesztő kell. Az Nvidia az mindenkinek általában videókártyaként apostrofálódik a nevében, tehát hogyha most én elmegyek bárkihez, és az utcán közvélemény kutatok, akkor ott az Nvidia az még így videókártya, meg gamer cuccokhoz, hogy most meg azt mondod, hogy ők kifejlesztettek egy olyat, ami tud kommunikálni a világban, meg le lehet tölteni különböző nyelvi modelleket, de hogy ez azért tartozik egy kiberbiztonsági rész, mert hogy most meg már egyre jobban abban az irányban ment el a világ, hogy ezeket a típusú nem boltban kapható nyelvi modelleket kezdik el támadni, és ezzel próbálnak meg különböző kár eseményeket okozni. Erről mi a vélemény, vagy ezt hogy lehet ezt kezelni? Erre megint ez egy megoldás. Tehát az van, hogy a legtöbb ilyen nyelvi modell azért open source, nyílt forráskódban elérhető. Nem igazán tudod, hogy ki nyúlt bele, mire tanította. Vannak-e benne olyan rejtett csapdák, egyebek, ami majd később valahogy aktiválódik, és utána adatszivárgáshoz távolít, tehát bármi kibertámadásra ad lehetőséget. Ha ezeket a nyelvi modelleket egy irányított cégtől veszed, ahol azt mondja, hogy az Nvidia ott volt a betanításnál, ő tudja, hogy milyen adatokon tanították, mi van benne, és ez alapján a keretszerződésen belül garanciát vállal azok működésért, akkor már adtál egy lépést a biztonságnak. Ha ezt tovább viszed, és azt mondod, hogy ezeket a kommunikációkat, egyebeket, illetve azt mondod, kiberbiztonság, ez az egyik, hogy nagy nyelvi modellek és a többi, de ahogy beszéltünk itt a fizikai biztonságnál, ugye az, hogy van-e védősisak az építkezésen megjelent munkáson, a felszerelés rendben van egészen odáig, hogy kiberbiztonsági információelemzés, hálózati forgalomelemzés. Erre ugyanúgy vannak az HR-nek, ugye, amit szoktam mondani példát, hogy hajnal 3-kor 4 terrát, amikor feltölt hálózati adatforgalomelemzés. Tehát viselkedés ellenőrzéstől kezdve sok minden egyéb, ezekre ugyanúgy vannak moduljai, megoldásai, eszközei. Innentől kezdve jönnek be már nem csak a videokártyák, nem csak a GPU-k, a Graphical Processing Unit, hanem az Nvidia-nak ugye vannak okos hálózati kártyái, sőt DPU, Data Processing Unit, ahol saját memóriás processzora van, átprocesszora a hálózati kártyának, és önálló kódot futtat, így titkosítás, tömörítés, de adatelemzési funkciókat is levesz. Tehát most ez azt is jelenti, hogy van egy olyan, tehát van a videókártya, akkor emellett van egy hálózati titkosító eljárás is, vagy ezt most így lehet érteni? Tehát akkor egészen odáig, hogy megcsinált olyan eszközöket, amikor a videókártyára szerelt hálózati portokat és a nagy teljesítményű kifejezetten csomagelemzési funkciókat a videókártya végzi. És bármi ezen túl, ami jut a PCI Expressen a gépe, az már átment egy komoly ellenőrzésen, feldolgozáson, amihez ő adja a keretrendszert, a szoftverkörnyezetet, a fejlesztői környezetet, hogy a saját igényeidre szabva ezt te tudjad egy biztonságos munkakörnyezetbe kialakítani. Zoli, a ma délutáni éned, az kap egy listát, hogy mi közül választhatsz, de a gyorsan tanuló éned 2 hónap múlva azt fogja mondani, hogy de jó, hogy egy olyan gyártóval indultam el, amelyiknek minden egyéb felmerülő igényre lesz javaslata, Lego komponense, akár security, akár adatfeldolgozás. Ne értsétek félre a kérdés, de hogy mitől nem lesz ez Windex? Tehát ugye van a bazin, görög lagziban a mindenre igen. Megoldás a Windex. De mindenre egy. Itt nem egy megoldás van. Itt van megoldás biztonságra. Morpheusnak hívják a keretrendszert. Biztató neve van. Igen, hát nyilván. Van gépilátásra a Metropolis, ahol az okosterekre, egyebekre. Van a egészségügyre, a healthcare-re, a Clara. Van a speech AI-ra, ahol ugye az automatic speech recognition, ugye a beszédfelismerés és a text to speech, ahogy az írott szöveget kimondja a Riva. Minden ilyen területre van egy keretrendszere, előre tanított nyelvi modellekkel, megoldásokkal, fejlesztő környezettel, amiből te tudod utána a saját környezetet tovább alakítani. Bennem ugye az merült fel, saját önző példa, idén, tehát 2024. januárban mit tudott a Microsoft Copilot, és mit tud ma reggel. Elképesztő fejlődésen ment keresztül, és
az Nvidia-ban, ugye ott nem 4 mérnök csinálja hétvégenként részmunkaidőben ezt az egészet, hanem... a csuklós busz fejlesztés az Ikarusban, azt nem tudom, hogy tudjátok-e, de hogy 3 mérnökön múlt, hogy kész lett. Bocsánat. Ez egy jó sztori. Én azt mondanám, hogy mire a gyorsan tanuló éned 2 hónap múlva azt mondja, hogy szia Tamás, felhívnálak, eddig eljutottunk, még mire lőhetném el a kreditjeimet, mert túlvásároltam magam, addigra lesz számos olyan komponens, ami nem a mai problémádra ad megoldást, javaslatot, hanem a 2 visszajövőbe problémámra, amikor... Ez gyakorlatilag, várjál, beszélhetünk manapság már mesterséges intelligencia professzionál, tehát olyan szakértőkről, akik ebben mindent is tudnak? Én azt gondolom, és hogy a kérdésednek az egyik fele a válaszra, hogy a világ kutatja, hogy ki tud erre igennel válaszolni, de a másik felében pedig nagyon fontos lenne például egy szénhidrogén kutatásnál, ugye elképesztően fontos azok a képalkotási módszerek, de nem csak szénhidrogén kutatás, hanem legyen ez mondjuk egy... Orvosbiológiai, a molekulakutatás. Jó, tehát hogy ezeknél a részeknél egyrészt a képalkotásnak a végeredménye egyáltalán nem biztos, vagy nem egy ilyen kézzelfogható valami, és ugye a bevitt adatokhoz tartozó IT biztonság, hogy nem ez immutable copy, ugye a Ricsi kedvenc szava, hogy nem megmásítható fizikailag az adat. Ezt hogy lehet ezt körbe lőni az Nvidia-nál? Tehát, hogy most én letöltöm egy on-prem környezetbe, ugye ott fut a szervertermembe amit te hallgatsz, igen. A Malmomban, amit én hallgatok. De ami a saját vízerőművelés van, meg nem győző. Jó, ez egy gyorsan fejlesztek technológiát, de hogy ezt hogy kell elképzelni, hogy én ezt hogy tudom biztonságban? Ez meg már azért a másik történet. Tehát alapvetően most a mesterséges intelligenciáról beszéltünk, megvan a számítási teljesítmény, megvan az intelligencia, megvan az adat. Az, hogy utána ez az adat, ez hol tárolódik? Általában ezeknél az AI megoldásoknál vannak minősített storage megoldások, storage gyártók, és azt az adatot kezelni kell, igénybe kell mindenféle mentési és egyéb biztonsági megoldást. Az Nvidia-nak van ilyen? Storage-a nincs, de ahogy vannak Nvidia szerverek, igen. Ahogy vannak Nvidia minősített megoldások, tehát nem csak ő gyárt szervert, és nem csak ő neki lehet, hiszen az összes nagy ébrend és szinte minden gyártónak vannak Nvidia minősített megoldásai, amivel te megépítheted a saját adatközpontodat, mivel ő ismeri ezt az egész folyamatot, ismeri a környezetet, vannak referencia architektúrák, mint a környezetek, hogy ez egy működő megoldás legyen, így a storage irányába is le vannak írva az elvárások, hogy mit kell tudjon, mit kell teljesítsen, és erre vannak gyártók, de nem egy gyártó, hanem több gyártó megoldás lehet minősítve, tehát nem akarta az egészet bezárni, nem az ő gyártója, nem a saját terméke, de minősített a megoldása van a legtöbb nagy gyártótól. Tehát, hogyha felhívjuk a Máté nevezetű vendégünket, akkor ő azt fogja tudni mondani, hogy figyelj, felhívom, hogy Máté, tudsz-e nekem minősített Nvidia storage megoldásokat hozni? Erre Máté nekem azt mondhatja nagy valószínűséggel, hogy igen. Egyrészt igen, másrészt nem kell Mátét fölhívni, fölhívhatod az Nvidia-t, és megmondhatod, hogy te milyen gyártó megoldásával gondolkozol, hiszen ha neked van egy adatközpontod, ami már létezett az mesterséges intelligencia előtt is, és ott már van bent egy brand, és neked annak a menedzsment felte, annak a megoldásaival vannak kiképezve az embereit, bár a mesterséges intelligencia jellegű megoldások új ismereteket, új tudást is igényelnek, tehát még a rendszergazdának is tanulnia kell egy ilyen környezet működtetését, sokkal könnyebb mondjuk branden belüli megoldást találni, de van, és onnantól kezdve tudok mondani, mindegy, hogy milyen brandet mondtál, hogy mit használ jelenleg az adott környezet. Nagyon izgalmas ez, hogy most már a vendor lock-inról is lehet beszélgetni, hogy mennyire vagyunk szabadok vagy bezártak. De lazítsunk. Jön a nyár, úgyhogy arra gondoltam, hogy a gyümölcsöket szeretném előhozni, hogy vannak-e kedvenc gyümölcseitek, van-e, ami otthon is megterem ezek közül, piacról veszitek a gyümölcsöt, vagy a boltláncok kedvencétől, illetve egzotikus is jöhet-e, vagy csak a hazai, ilyesmi? Egzotikus hazai. Egzotikus is jöhet, vagy csak a hazai? Mondom, egzotikus hazai. Tehát a boltláncokat azt próbáljuk kerülni, próbálunk friss és termelőtől származó gyümölcsöt, de egészen van kis kertem, és ott vannak gyümölcsök. Tehát ha a standard gyümölcsökről beszélünk, azért mondanám, hogy szamóca, mert mindenki eprez ide, az fánterem. Tehát a szamóca az standard, és nálam piszke, amit ugye mindenki esetleg egresként ismer, ezek megvannak, de van nekem egy izgalmas málnám, ami sárga színű.
Tehát ha becsukod a szemed, megkóstolod málna, kinyitod, ez nem málna. Ezek helyben is megteremnek, de nem minden, úgyhogy muszáj az ember jellemzően nem nagy lánc, inkább helyi kis termelőket megtámogatni, és friss, jó minőségű terméket vásárolni. Megéri. Ricsi. Növény? Gyümölcs. Ja, gyümölcs, oké. Meg aztán nem barkóbázunk, csak Én egyszerű lélek vagyok. Paradicsom. A legfinomabb gyümölcs. A paradicsom is. Na, ennyi, eltaláltuk. Ezt akartam mondani. Én ilyen egyszerű lélek vagyok. Amikor a jelenben kell gondolkodnom, akkor ilyen koktélparadicsom és ilyesmi. Aztán, hogy hol vesszük, számos kiváló helyet ismerek, ahol koktélparadicsomot lehet kapni, és itt az egyik helyen megvásároljuk, majd kiváló módon megesszük. Nem vagyok nagy stratéga növényügyben. Tehát, hogy kertszinten is, ugye, nekem a fű túlja mulcs kombináció jelentette a paradicsomot, nem a koktélt, hanem a Paradise nevűt, és mikor megismerkedtem a feleségemmel, akkor lettek más növények is, tehát, hogy így most már szép a kert, de nem tudom, azok mix, jól néznek ki. Zoli? Hát, hogy van, ma 2 tanuló énem van, az egyik a jelen, a másik a jövő. A jelenben eper, a jövőben barack. Pohárban? Mindegy. De mivel alkoholallergiám van, ezt sokan tudják, de azért minden alkalommal mantrázzuk, tehát alkoholallergiám van, tehát a pohárban a 100%-os nálam máshogy hangzik. Igen. De egyébként a gyümölcslé kategóriában, ami most nem kérdés, ezért elmondom, hogy csak is a 100%-osat vesszük, vagy szerezzük be, mert egész egyszerűen az, amiben még víz, meg cukor, meg nem tudom milyen tartósítószer akár van, az nem gyümölcslé, azt hagyjuk is. Én viszont nagy gyümölcsös vagyok, és nem csak a feleségemre bízom, bár hozzá kell tennem, hogy mostanában különösen, mintha többet látnám a kertben, mint magamat, tekintve, hogy doktorálok, és ez nagyon sok időt a kert elől vette, mint megtapasztaltam az elmúlt 2 hónapban. Ettől függetlenül nekünk az egyik első dolgunk az volt, amikor a jelenlegi helyre költöztünk, hogy kb. 25-30 méter hátra a kert a háztól, és ott az egyik oldalt ezt végigültettük gyümölcsbokrokkal, úgyhogy igen, az egrest is tudjuk, de van még jostal, meg ribizli, meg berkenye, meg jó pár málna, szedel, stb. Úgyhogy ezek nagyon, sőt, még ilyen homoktövis és gólyai bogyó típusú gyümölcsökkel is rendelkezünk, amikor beérnek, úgy mi nagyon nagy gyümölcsösök vagyunk. Viszont azt sajnos be kell, hogy valljam, hogy ezt a termelői szálat, ezt 2 okból sem nagyon izzítottuk még be, bár látom mögöttem, meg hát hallom ismerősöktől a rációt. Az egyik az, hogy melós. Tehát, hogy utána kéne járni, és ezt nem tettük bele, és tök egyszerű, szembe jön, ugye gyakorlatilag az első áruk között vannak a gyümölcsök egy boltba bemenve, tehát ha amúgy is mész azért boltba, akkor nagyon nehéz azt mondani, hogy nem, ezt itt nem veszem meg, majd kitalálom, hogy hogyan. Ez az egyik oka, a kényelem, vagy így az utánajárási időigény, a másik oka pedig az ár. Hogy a 3 felcseperedő gyermek mellett valahol itt húztuk meg azt, hogy sok gyümölcsöt fogyasztunk, akkor nézzük meg, hogy mennyiért tudjuk beszerezni, és akkor itt elvéreztek sok esetben azok a termelői szálak. Féláron veszem az epret, mint a boltba. Amikor ez szembe jött, még Áfonyában gyakran jártunk így, hogy na most lehet rendelni, most jön Áfonya egy helyről, és akkor sok jön együtt Gödöllőre, és akkor szólnak-e az ismerősök egymásnak, így mi is. De hát ezt nem tudjuk 365 napra megvalósítani. De a szándék megvan, figyelj, ha a szándék megvan, akkor nem olyan akkor jó. És megvannak rá kommunikációs formák. Abszolút nyitottak vagyunk lényeg rá. Az, hogy egészségesek legyünk, egészségesek az ár és az idő és ne mellett. együnk többet mosatlan gyümölcslevet. Igen. És ne küldjük nyugdíjba ennek a mondatnak a szerzőjét soha. De most, ha már elkezdtünk benézni a motorháztető alá, akkor azzal folytatnám, hogy ugye nem csak egy gyártó van ezen a téren, hanem sok van, vagy soknak nem mondjuk, de hogy több, mint 2. Azt látom a konferenciákon én is, hogy itt most külföldi konferenciákon, hogy itt az elbillent a mérleg az Nvidia felé, tudásban, gyártási kapacitásban, sok szempontból még akár azt mondom, hogy az üzleti modellben is elbillent sok esetben a mérleg, mert előnyösebbek, de hogy most azzal, hogy ők így a legerősebb, meg legnagyobb paraméterekben legnagyobb teljesítményű hardware tudják gyártani, azzal ők most piacvezetők is, vagy pedig, aki mondjuk sok közepes minőségű paraméterű terméket tud, de sokat tud gyártani jó áron, akkor az lesz a piacvezető. Illetve, hogy amit az előbb a kitérő előtt így bedobtam, hogy ezzel
beszállítói kötöttséggel, amit az angolok vendor lock-innek mondanak, ezzel mit kezdjen egy egyszeri hallgatója a Digit Podcastnak? Mert azért oké, hogy most minden szempontból az Nvidia jött ki a mai adás győzteseként, csak hogy akkor mi lesz egy év múlva, és mennyire kell ettől félni, hogyha ezt most így ráépítem az én... Bocsánat, de hogy tényleg, ha valaki ilyen eszközöket beépít az üzleti 5 évig fönt kell tartani. Akkor azért az elég határozottan függni fog tőle, hogy működik-e az üzlete. Annyi magas labdát hallottam, hogy ez tulajdonképpen egy ilyen Kereskedő úr? Kosárlabda edzés pattogtatása volt. Tehát ez a korábbi énem, a jelenlegi énem és a jövőbeli énem számára is egy nagyon kedves... Mert pszichológus kell hívjak, én ezt nem értem. Me, myself and I, megválaszoljuk a dolgokat. Ugye a vendor lockingtól azért nem kell ebben az esetben tartani, mert ez nem egy statikus világ. Tehát a gyártóknak vannak megoldásai ezen a héten mindenre, egy hónap múlva megint lesznek megoldásai mindenre, de itt ugye... Ja, már ők is generatív AI-jal fejlesztik a terméket? Hát olyan az Nvidia is. Olyan roadmap-ek vannak, amikről most ugyan nem beszélhetünk, de a különböző webes keresők a barátaink, és akkor ott ami már publikus, az is elképesztő. Tehát bármelyik nagyobb gyártó mellett ugye nem elköteleződünk, hanem elkezdjük használni a megoldásait, akkor nem az lesz, hogy ez egy zsákutca. Az Nvidia esetében egyértelműen egy piacvezetőről beszélhetünk ebben a szegmensben. Ha mi ugye kettőt visszagondolunk itt ebből a gondolatmenetből, és azt mondjuk, hogy vajon jó lóra tettem-e, ha a most legnagyobb 5 közül bármelyiket választom, hát teljesen nyugodtak lehetünk, hogy ugye a saját létük lenne veszélybe, hogyha ők zsákutca megoldásokat fejlesztenek. Most ugyanennek, most máshogy szeretném föltenni ugyanezt a kérdést, tehát ott volt a Motorola és a Nokia. Igen. Viszont, ha megnézitek, hogy a megfelelő pillanatban ők reagáltak-e a piac változó igényeire, mondjuk úgy, hogy ők mérsékelten vették fel a fonalat, a Kodak is egy kiváló példa lehet, amely cég most már kevésbé olyan piaci erővel bír, mint fénykorában, viszont ez a mesterséges intelligencia folyamat, ez olyan gyorsan, ez egy gyorsuló dolog, olyan gyorsan változik az egész, hogy semmiképpen sem érdemes statikus módon gondolkodni, tehát oké, akkor ezt kifejlesztették, akkor veszünk az Nvidia-tól 4652 kreditet, az valamire elég, és akkor minden jó lesz. Mert mire, ahogy a korábbi példa mondta, mire eljutunk ahhoz a problémához, még lesz 6 féle csomag, és akkor eldöntjük, hogy mi melyik irányba megyünk, tehát semmiképpen sem kell tartani a vendor lockingtól. Azok a kérdések, amiket mi cégként kapunk, inkább arra mutatnak, hogy tudtok nekünk ilyet adni azonnal? Persze tudunk ilyet adni azonnal, és utána mit szeretnétek? Ja, arra is van válaszotok? Akkor üljünk le és beszéljünk hosszabban. Tehát akkor ez egy kék óceán piac, mert ezt a kérdést fel akartam tenni, de ezt gyorsan lecsaptuk, mint egy jó kosaras a tollaslabdapályán. De hogy én Tamás válaszát is szeretném erre a legjobb minőségű hardware, átlag minőségű hardware kérdésre, meg a piacvezetésre hallani. Egyszer beszélünk ugye a kvázi chipgyártók világáról, hogy vannak AI, illetve GPU megoldásai. Az még egy kártyán belüli igen, rész. Tehát az ugye lehet Nvidia, lehet AMD, ott van az Intel, és ott vannak még egyéb speciális célprocesszorok, FPGA-k világ, ez a Field Programmable Gate Array, nagyságrendileg ezek is a sok-sok számítási egység párhuzamos feladatokra egyéb, tehát itt is vannak célprocesszorok. És ettől függetlenül ott van ezen egy másik réteg, a gyártó, akinek a megoldását megveszed, aki ugyanúgy az Nvidia-tól veszi, mindegy, hogy melyik nagybetűs ébrendről beszélünk, vagy akár valamelyik másodvonalbeli gyártóról. Tehát most elkezdem mindet felsorolni, sokáig ülnénk itt, de a két legnagyobb ugye attól függ, hogy ki csinál a statisztikát, és honnan nézzük, ugye a Dell EMC és a HP Enterprise, de utána a harmadik sorban már akkor a Lenovo, Supermicro, Inspur, utána jön egy ilyen H3C, ez ilyen Huawei és Thricom kombó, és akkor mindenki más, a Fujitsu-tól kezdve, a Gigabyte, Taiwan, Asus és egyéb, és végtelen, tehát egy nagyon hosszú sor van, akik itt vannak az informatikában, szerver megoldásokat gyártanak, Nvidia minőséggel rendelkeznek, és bárhonnan lehet működő megoldást venni, akár támogatással, akár egyébbel. És ez még mindig független attól, hogy most én Nvidia, AMD, Intel, milyen alapokon indulok el. Tehát milyen vendorlokról beszélünk.
erről a gyártóról, vagy az, hogy most AMD vagy Nvidia irányból indulunk el. Beszéltük az AI hardware minőségről, teljesítményről. Jelenleg a piacon kapható megoldások közül nézve az AMD-nek gyorsabb GPU-ja van. Több memória van rajta, nagyobb számítási teljesítménnyel bír. Később is jött piacra, tehát mondjuk azt, hogy volt ideje még tovább dolgozni rajta, tehát majd ami kijön az év folyamán az Nvidia-nak az új Blackwell architektúrája, az majd még gyorsabb lesz, még szebb, még több memória, még színesebb, tehát ez ilyen sakkozzunk ide, szerváljunk ide-oda, pingpongozzunk akármi. Ami a különbség, az Nvidia-nál ugye nem csak hardware van oktatás, tréning, vannak keretrendszerek és software support, tehát teljes körű támogatás van, hálózattal, mindennel. AMD-nél nagyon jó hardware, nagyon jó vas, van valami open source keretrendszer, van egy kisebb közösség, de nincs terméktámogatás, nem tudsz úgy supportot venni, nem tudsz úgy kérdezni, nem tudsz úgy, tehát ott neked kell mindenhez érteni, neked kell fejleszteni. Ott is vannak egyszerű pre-train modellek, ott is lehet az open source dolgokhoz hozzáférni, de az open source, ott meg fölmerül a biztonsági kérdés, fölmerül az, hogy vajon ki mit csinált azzal a modellel és a többi, mennyire biztonságos. Vagy azt mondom, hogy jelenleg lehet, hogy nem az övé a benchmarkok szerint a legnagyobb számítási teljesítményű GPU, de az Nvidia-nál megkapom az ellenőrzött modelleket gyártói támogatással. Ha elakadok valahol, tudok kit kérdezni. Ha azt mondom, hogy nem olyan teljesítmény a megoldás, segítenek és optimalizálják a kódomat, ahol a hónom alá nyúlnak, ahol átsegítenek a problémán, hamarabb jutok működő megoldáshoz, hamarabb jutok kész megoldáshoz. Ez valahol ez a kisebb ellenállás elve. Tehát, hogy a végén ez úgyis egy üzleti megoldás lesz, mikor lesz működő dolog, mikor tudok ebből pénzt termelni és valódi hasznot generálni. Na, ez egy nagyon fontos szempont, és ezért is mentem ebbe a teljes körű támogatása miatt jelenleg hamarabb lesz ez. Mert azért még mindig elég férfias ez a szakma szerintem az informatika világa sajnos, és még mindig nagyon gyakran látom, hogy a döntéshozatal az tényleg a teljes egészében a számokon alapszik, hogy hány bit, hány darab, hány dollár, hány év, ami összehasonlítható, ami ilyen férfiaggyal könnyen processzálható, mint az első, második, harmadik hely az olimpián, de az a része, amiről most beszélünk, hogy és milyen támogatása mögött, az nehezen számszerűsíthető, hogy és mennyire tréning kell hozzá, és az honnan lesz, és milyen gyorsan lesz, és nem tudom. Egy csomó olyan szempontot soroltál, amit 6-szor alá kéne húzni, ha valaki választ bármilyen informatikai megoldást, és most nem azért, mert én szeretem az Nvidia-t, nem szeretem, bárki örülök, igazából az lenne, hogy minden gyártó utána csinálná, mert valójában a piacnak a rövidlátást teszi a legrosszabbat, a rövidlátó döntéshozatal, nem? Egyrészt igen, és akkor még menjünk tovább, mert ez volt ugye most a gyártói, a chipgyártói támogatás, de a történet nem áll meg itt. De alapvetően, bár létezik olyan, tehát Nvidia-tól bizonyos szervereket, nem a teljes bizonyos szervereket, akár az Nvidia-tól is megvehetsz, de ugye beszéltük, ezt rengeteg egyéb gyártó adja az Nvidia minősített megoldásokat, tehát végül is jó eséllyel nem tőle veszed meg. És itt jön a második dolog. Mivel egy komplex megoldásról van szó, vagy komplex környezetről, ahol ugye fejlesztés kell, érteni kell hozzá, szakemberek kellenek, ehhez tudás kell. Ez a tudás sok esetben nincs meg az első pillanatban az adott cégnél, tehát vagy elkezdünk fölvenni már szakembereket, ami egyrészt vagy nincs a piacon, mert hogy maga a szakma is olyan szinten a fejlődés stádiumában van, hogy jelenleg úgy definiálják, ez a learning by doing, tehát menet közben tanuljuk. Még a szakértők is most tanulják, hiszen meg lehet ezt is csinálni, ha meg lehet ezt is csinálni, akkor lehet azt is, és ez egy ilyen öngerjesztő folyamat, hogy újabb területek, újabb megoldások születnek, és a főiskolákon, egyetemeken pedig most vagy a közelmúltban indultak még csak a mesterséges intelligencia jellegű képzések, tehát mire ebből megjelennek a piacon a junior szakemberek, akiket föl lehetne venni, és ugye tovább okítani célirányosan, még az is évek. Tehát ez nem egy olyan egyszerű dolog. Itt jön be az, hogy akkor nézzük meg a gyártókat. Nagyon sok gyártó ezt az iparágat, ezt a dolgot komolyan vette, ugyanis amikor bejött ez az óriási nagy boom a ChatGPT-vel a 22-es év végén, akkor ez nagyon nagyot szólt. Rengeteg nagy online portál van, fórum, egyéb, ahol miért nőttek, és mindenkit messze lekörözött a ChatGPT, bármilyen online megoldás, bármilyen fórumot néztünk, bármilyen egyéb dolgot, mindenkinél nagyobbat szólt.
Ha már emlegettük Jensen Huangot, ő úgy emlegette ezt tavaly tavasszal, hogy ez a generatív AI, ez az AI-nak az iPhone momentuma. Tehát egy akkora nagy akkora nagy különlegesség, akkora lehetőség, ami legalább akkorát szól, mint amikor megjelent az iPhone a mobilpiacon. És ezen van most az első év, a 23-as év arról szólt, hogy a nagy játékosok elkezdték ezt tanulni, és megjelentek a felhőszolgáltatások, a Copilot és hasonló megoldások mindenféle nagy játékosoknál, és most jön ez az év és majd a következő, amikor ez lejjebb megy, és már a valódi vállalatok is elkezdenek saját megoldásokon dolgozni, és hozzáférni, és erre ugrott be minden komolyabb gyártó, beleértve a Dell, a Fujitsu-t, mindenkit, aki ezt komolyan vette, nem csak hardware van minősített megoldása, de saját szakembergárdája az AI-ra, és ő ugyanúgy meg tudja adni neked azt a támogatást, segítséget, hogy fölmérd az igényeidet. Mit csinál most a céged, hol lehet AI mesterséges intelligencia megoldást bevezetni, illetve milyen új folyamatok és új lehetőségek nyílnak meg ugyanúgy a mesterséges intelligencia területén. Tehát nem csak a meglévő folyamatok optimizálása, de új lehetőségek is jelennek meg ezzel. Az eredeti kérdés a Lacinak az azért az volt, hogy mennyiség vagy minőség? Nem nagyon tudom értelmezni a kérdést, mert a minőségből sose engedni. Nem promptoltuk be még a kollégát, megfelelően. Igen. Tehát, hogy arról van szó, hogy igazából mire kell? Mit akarsz elérni? Milyen folyamatot akarsz megvalósítani? Van, ahova nem kell az óriási számítási teljesítmény, és innentől kezdve lehet, hogy nem is kell az Nvidia-nak az extrém GPU és azok a megoldásai, hanem egy tisztán egy integrált, egy processzorval integrált videokártyával is meg tudod valósítani azt, ami kell. Tehát akkor jól értem, hogy ha tudod a folyamatot, akkor ki tudod választani a technológiát. És innentől kezdve jönnek be azok, hogy legyen olyan segítséged, legyen olyan szakértőd, aki segít ebben. Jaj, de jó, igen, hogy ilyenek vannak egyébként, mert hogy van ilyen, még munkaköri leírása is van, hogyha olyan cégnél dolgozunk, ahol ezek léteznek, hogy business analyst vagy üzleti jellemző. Én megígértem, hogy ma nem beszélek a HR-ről. Ja, jó. És próbálom levenni a lelki terhet azzal, hogy én elmondom. Beszéljek én a HR-ről? Figyelj, ahogy érzed, de hogy nem. Most már meg kell hívnunk egy HR-est. Igen, hogy... Egyébként, amit akartál mondani, csak gondolatátvitellel kitaláltam, hogy azáltal, hogy egy csomó mesterséges intelligencia megoldást behozunk a folyamatokba, ott fel fog szabadulni emberi kapacitás. És de hogy felmerülhet az, és mit fognak csinálni azok az emberek, akiknek a feladatait a mesterséges intelligencia átveszi. Akik eddig nézték a rendszámot az autópályán. Akik nézték a rendszámot, mondjuk, igen, de hogy valójában egy ideális univerzumban ezeket az embereket nem fogjuk elküldeni, hanem kapnak más kreatív feladatot. Tehát olyat, ami nekik ugye egy lehetőség, és saját magam ugye korábbi karrierútvonal állomása jutott eszembe, amikor a nyelvtudás, vagy a többnyelvű tolmácsolás, az egy ilyen unikális skill volt, és abban a szerencsés helyzetben voltam, ugyanúgy, mint az ilyen katasztrofa filmekben, ilyen Deep Impact, Armageddon és társai. Ott voltunk. Te voltál Bruce Willis. Nem, hát a hajam még az dúsabb volt, tehát még nem lehettem Bruce Willis, bár már erősen dolgoztam az ügyön. Következő volt egy megbeszélésen, azt kérdezte tőlem egy egyenruhás katonatiszt, hogy tényleg beszél lengyelül, olaszul, franciául és angolul? Igen. És jól? Hát azt mondják. Jó, repült már helikopterrel? Nem, még jogosítványom sincs. Jó, rendben van, egy órája van, készüljön, és megyünk. És kiváló volt, mert a nyelvtudás miatt mehettem. Ugye 19 évesen én örültem ennek, hogy... Nem te olvastad föl a mi 8-asról, hogy mik a kapcsolók? Nem, a legénység nagyon profi volt. Taszára mentünk, és ugye nyilván mindenféle NDA-t alá kellett írnunk. Lényeg az, hogy egy workshop volt, és volt lengyel hajtóműtervezőmérnök, volt belga vadászpilóta, aki franciául beszélt, akkor volt olasz szakértő, stb. Lényeg az, hogy ők nem tudtak mindenben egymással szót érteni, és akkor én voltam a katalizátor. És akkor segítettem, de egy bizonyos ponton én sem voltam jól bepromptolva, és akkor mondtam, hogy amikor a lengyel hajtóműtervezőmérnök én nagyon lelkesen elkezdett magyarázni, meg rajzolni, és ott így csillogott a szeme az örömtől, meg így néztem, hogy egy pillanatra álljunk meg. Én ezt fizikából nem tanultam, tehát ha megmondja, hogy mi ez, akkor én lefordítom minden nyelvre mindenkinek, de anélkül én nem tudok tovább jutni. Akkor így mondta, ja, tényleg, igen, akkor elmondta,
és megértettem, mármint hát bizonyos szintig, le tudtam fordítani, a többieknek is ilyen csillogó lett a szeme, nagyon örültek, bármi volt is a téma, amiről beszéltek, és én akkor ugye helyesen bepromptolt csapattaggá váltam, és jól sikerült ez az egész, de most, ha megnézzük, ez még a Copilot előtti időkben volt. Az a tudás, amit én akkor ugye meg tudtam csinálni 19 évesen, az most már nem egy ilyen big deal, mert megvesszük a Copilot licenszet valamennyiért, éves szinten, és ez az összes nyelvre le fogja fordítani. Én ezt nem úgy élem meg, nyelvet, vagy pedig írásban? Hát, mind a kettőt kellett, mert ugye ezeket a... a Copilot mi? A Copilot. Ja, a beszédet is megcsinálja. Tehát most már értelmezi és visszamondja? Hát le tudja fordítani. Ez is egy következő feladat lesz annyira hamar, hogy a jövő héten fogjuk akkor ezt megvették az Nvidia-tól a Maxine keresztrendszert, a konferencia AI-t. Erre nem tudok egyértelműen választ mondani, de jövő héten meg tudjuk. Ezért jó, hogy behoztuk ezt, mert hogy ugye említetted ezt félszóval, de hogy tudjuk ezt összekötni a valósággal. Tehát, hogy most az Nvidia az most olyan helyen, vagy olyan pozícióban van, hogy egyébként azt a keretrendszert, azt ő adta el a Microsoftnak. Egyrészt igen, másrészt nem tudom, hogy nem-e sajátot csinált a Microsoft. Az Nvidia megcsinált egy saját olyan keretrendszert, ami beilleszthető bármilyen konferencia és egyéb videóhívásba. Tehát ő lesz a kamera és mikrofon történet, és ő capture-rel elkapja a te streamedet, és innentől kezdve bejönnek a speciális dolgok, hogy eye contact, meg minden egyéb ilyen bolondságok, és azt mondja, hogy akkor mi lenne, ha erre ráraknánk a rivát, a nyelvi modellt, és azt mondja, hogy értelmezzem, amit én beszélek, és onnantól kezdve, ha megvan textbe, akkor ezt lefordítom más nyelvre, és utána az én hangtónusommal kimondja. Ha már úgyis belenyúltunk a streambe, akkor rajzoljuk át a száját is, hogy azokkal a mással hangzókkal, óval, ével, ível elhúzva tátogjon a végponton, mint ha azon az idegen nyelve beszélne. Kell hozzá számolni, kell hozzá nagyvas, meg lehet csinálni, láttam működni. És nem lehetetlen, egyedül a nyelvtani különbségeket kell olyan szempontból figyelembe venni, hogy az adott nyelvnek, mint tudom, a törökben meg a magyarban egy kicsit később jön az állítmány, most leegyszerűsítettem, de teljesen minden olyan számítási kapacitás van mögött, hogy másfél másodperccel később fogod hallani. Teljesen jó. 92-ben, amikor én ilyet csináltam, ilyen organikus módon, aggyal, akkor ott meg kellett várnod, mire kitalálom a mondatot. A translate részt, igen, de kimondtad, működött, most pillanatok alatt működik. Olyan mennyiségű kérdést kapunk, hogy oké, ezt is meg lehet oldani? Igen, de és tudtok is árat küldeni? Persze mindent tudunk, csak paraméterezd be jól, amit te szeretnél. És ebben a paraméterezésben most azon kívül, hogy itt beszélünk róla, de hogyan segít nektek az AI a paraméterezésben? Segít-e? Arra gondolsz, hogy van ilyen árajánlat, igen, kalkulátor, Wizard 3.0? Igen, tehát hogy bepromptoltátok-e már a megfelelő nyelvi modelleteket az ajánlatadásra? Kereskedő szemlélettel a következőt mondanám, ami anyag Tamásnál van Nvidia ügyben, tehát igen. Mi az, amit már meg tudsz venni igen. Tudásban, termékben, vagy kreditben, az már egy olyan biztonságot ad, hogy valójában hát nem kell ilyen Wizard. Nem kell. Őszinte leszek. Én alapvetően hardveres vagyok. Viszont most a fejembe vettem egy kihívás, challenge-et, hogy annyi minden jött ki. Most áprilisban, március végén volt egy konferencia, egy Nvidia konferencia, minden évben megrendezik, és bejelentettek olyan codeless programming és olyan segítő túlokat, eszközöket, ahol úgy, hogy én egyébként nem vagyok programozó, és persze főiskolán meg egyéb helyeken az ember bóckodott, ezen meg tanulta, még DBS 3+ is volt a kezeim között, azért az egy kicsit más világ volt, hogy én ebből mit tudok kihozni, és milyen megoldást tudok magam összehozni. Tehát ha én ebből már tudok egy működő valamilyen, legyen az egy egyszerűbb AI megoldás, de azt én csináltam, meg én hoztam létre, és nem valamilyen egyéb, ez a chat RTX kvázi demo rendszert használok, hanem konkrétan promptolható, akár nagyobb teljesítményű megoldást, akkor azért az egy izgalmas történet, hogy mit tud azt csinálni, akinek ez a munkája, aki ezt tanulta komolyan, és ezben nem 2 hetet leült a gép elé, és kicsit önerőből tanulgat és próbálkozott, hanem tényleg ezt csinálja, hogy akkor milyen csodákra lehet képes az ember. Ez nekem egy ilyen viszonyszám lenne, hogy én most ezt célkitűzés, én ezt meg akarom tanulni.
De Tamás, te most egy kulcspont, egy nagyon fontos mértékegységet mondtál, hogy mi van azzal, aki csak 2 hete tanulja, vagy 2 hetet szán rá. Én, ha visszaemlékszem az elmúlt 2 hetemre, én csak AI tréninget, podcastot, YouTube videót és ilyesmit néztem, és úgy kinyílt a világ, akkor már sejtettük, hogy lesz egy podcast, és nem akartunk ugye izomzat nélkül érkezni, de hogy úgy kinyílt a világ, hogy mi lesz még? Még csak kedd van, és már ennyi mindent meg lehet csinálni. Tehát Zoltán ma délutáni ényének a kérdéseire megvannak a válaszok, de szerintem a 2 hónappal későbbi énedre is megvannak a megfejtések. Minél többet olvastam, hallgattam ebben a témában, annál inkább azt érzem, amit a Tamás mondott, hogy ez a mesterséges intelligenciának az iPhone pillanata. Kerekítsük le egy picit itt a vége felé. Ugye onnan indultunk, hogy megjelentek olyan szolgáltatások, amiket tudok AI-ként azonnal bekapcsolva használni nagyvállalatoktól, de hogy mi lenne, hogyha bizonyos esetekben ezt nem kéne az adatot kiengedve tőlem, és akár más kontinens válaszát és hajlandóságát megvárva, hanem a saját szervertermemben. De arról talán még kevesebbet beszéltünk, amit Ricsi említett, hogy egyébként nem kell megvenni feltétlenül kilóra a hardvert, és betenni a saját szervertermembe a saját gépemet, a saját hűtésemre. Nem tudom. Vannak ilyen köztes megoldások, például a bérlés. Ugye erre egy pillanatra kitértél. Én nem szeretnék úgy bezárni egy ilyen adást, hogy nem beszéljük ezt ki. Tehát mi van akkor, ha én ezt csak bérelem? Akkor még mindig ott van az, hogy azt azért csak össze kéne szerelni, akkor azt üzemeltetni kell, ne adj Isten, hiba keresni kell. Ilyenkor, ha ebbe az irányba megyek, akkor a hozzátartozó személyzetet is nekem bérelnem kell, vagy belátható idő és anyagi erőforrás árán a meglévő személyzetem erre átképezhető, továbbképezhető. Mik itt a stratégiák? Van egy ötletem sikamlós válaszra. Ez kicsit olyan, mint egy webshop bérlés, de ha nagyon leegyszerűsítjük, persze csak akkor. Te, amikor egy ilyen AI megoldást kibérelsz 1 hónapra, akkor te az akkor elérhető legjobb valamit kapod meg, és nincsen az, mint a webshopnál, hogy kifejlesztettek neked, csak neked valamit, és akkor azt patchelgetik tovább. Tehát, hogyha most jövőbiztos megoldásban gondolkodunk, akkor az óvatosabb embereknek, akár úgy, hogy mondjuk CAPEX kontra OPEX szempontból is megnézik, lehet, hogy érdemes lenne bérelni valamit, megnézni, hogy képes-e beparaméterezni, hogy neki mire van szüksége, és utána hozni egy olyan üzleti döntést, aminek, ahogy Zoli mondta, 5 évig lehet, hogy abban benne leszel, abban a megoldásban, nem azért, mert nem tudsz kiszállni belőle, hanem egyszerűen nem éri meg. Tehát én ezt az olvasatot, ugye lehet, hogy ezt sikamlós válasznak tituláltam az elején, de tulajdonképpen kereskedelmi válasz, az üzemeltető kollégára még nem tértünk ki. Hát igen, tehát hogy ez egy nagyon fontos kérdés, hogy üzemeltetés versus változó és fix költség, ugye? Tehát, hogy hányan alkalmasak erre, és Tamás, kérlek. A dolog úgy néz ki, hogy én eldöntöttem, hogy beugrok egy ilyen fejlesztésbe, akkor föl kell mérni, hogy mire van szükségem. Beszéltünk a hardware-ről, vasakról. Arról nem beszéltünk, hogy ezek nem gamer kártyák és nem laptopba valók, tehát nem akkumulátorról üzemelnek. Tehát történetesen, amit az Nvidia gyárt adatközponti legnagyobb kártyát, a H100-as, amiből 8 darab van egy ilyen gépbe, ahhoz kell megfelelő mennyiségű memória, nagysebességű helyi háttértárrendjével, nagy processzorok és a többi. Tehát egy ilyen gép az 10 kW. Pont. Egyetlen gép. Most ebből nem véletlenül lakom malomban. Igen, jó helyen kell azt a malmot üzemeltetni. Igen. Tehát, hogy ehhez olyan adatközpont kell, ahol van elégséges áram, hogy ezt tápláljam. Van elég hűtés, hogy ezt meghűtsem, és ha már itt tartunk, ezek a gépjük akkora teljesítményűek, hogy ha beszéltünk a storage-ről és az egyéb környezetről, akkor ha több klaszter, akkor van-e olyan hálózat, ami elég nagy sebességgel tudja kiszolgálni a gépek közötti és a GPU közötti kommunikációt, illetve a storage adattal elég gyorsan tudja tömni azt a GPU-t. Jelenleg úgy satszolják, hogy ide szélsőséges esetben akár 2 gigabyte per szekundum adatmennyiség is kellhet másodpercenként ugye egy GPU-ra. Ha egy gépben van 8, az már 16. Ha nem egy géped van, hanem több, iszonyatos teljesítmény kell. Tehát van storage-om, tök jó storage, nem képes erre.
erre speciális egyéb megoldások kellnek, tehát valószínűleg az is kell hozzá. Tehát a teljes környezetet meg kell nézni, hogy alkalmas erre, van-e ára minden, és utána ezt igenis a rendszergazdának is meg kell tanulnia ezt a környezetet üzemeltetni. Ez idő. Valaki el akar indulni, akkor egy bérléses jellegű megoldás az működhet. Itt Mert vagy az van, hogy nem az van, hogy oda jön egy hónapra kütyű nem kapsz gépet, hozzáférést kapsz. Ugye? Ennek van egy olyan irány, ahol te valamilyen virtuális gépet kapsz valamilyen GPU erőforrással, vagy van olyan, ahol egy olyan adatközpont van, ami erre föl van készítve, ami ezeket a gépeket tudja, és olyan storage-ok, és olyan hálózat van benne, akkor te ott tudsz egy gépet, vagy egy klasztert dedikáltan vasat, és eszközt bérelni. Ez idő alatt te el tudod indítani a fejlesztésedet, meg tudod nézni, hogy valóban milyen igényeid vannak azoknál a folyamatoknál, akár a tanítás oldalon, akár ugye az inferencing részén, amikor már van egy kész működő mesterséges intelligencia, és ugye azt használjuk, hogy ő gondolkodjon, és kvázi dolgoztatjuk, beleértve mekkora storage kell, milyen környezet és a többi, tehát ezeket mind föl tudjuk mérni, és el tudjuk jutni, hogy mekkora hardware beruházás kell, és ahhoz milyen átalakítások kellenek esetleg a központokon, mit kell megtanítani az embereken. Tehát van erre is megoldás, hogy úgy bérelni, hogy nem egy virtuális gépet valamilyen töredék gépi erőforrással, hanem úgy dedikált hardware-t, hogy ez ugyanúgy, mivel a komplett gépet megkapom, biztonságosan tudom üzemeltetni, akár a saját adataimon. És itt a kedvenc pillanat, amikor ugye a CIO az hol van a szervezetben, Hol? Hát hol legyen, minél magasabban van a tápláléklánc nevű piramisunkon, annál jobban meghallgatják ezt az érvelését, viszont ne a pénzügyi vezetőnek mondja el ezt az ötletet, aki véletlenül nem ért ebből semmit, nem is érdekli, hanem nem, az ügyvezetőnek mondja el. Igen. Megnéztem, hogy hol van a táplálékláncban az informatika. Tehát, hogy hát ez azért is nagyon fontos, mert hogy képzeljük el, hogy Tamás kollégám tökéletesen beparaméterezte ezt a rendszert, és egy olyan embernek mondja el, akit ebből csak az érdekel, hogy total cost of ownership a következő 3 hétre. És ugye 5 évre kéne néznie, tehát hogyha ez a CIO az ügyvezetőnek mondja el a tervet, akkor méltó módon fogják megvitatni, hogyha valaki másnak mondja el, akinek az informatika, és itt most Zolit idézem, csak egy olyan szegmens, amelyik viszi a pénzt. Ez a szükséges rossznak szokták emlegetni. Ugye? Hát én tudom, ugye ültem abban a székben, ahol nekem ezeket el kellett mondanom, és azért teszem fel ezeket a kérdéseket, hogy a kedves hallgatók között is, amikor az ügyvezetők és tulajdonosok hallják, akkor ne az legyen, hogy nem kérdezik meg, hogy egyébként mire jó. És innentől kezdve ezt az ollót nem 3 hétre kéne nyitni, amikor te vizsgálod, hanem sokkal többre, hiszen maga a projekt egyáltalán mire élesedik, az egy Nvidia esetében, ahol ugye félkész megoldások vannak, ahol segítenek, ahol hátulról támogatnák, fogják a kezedet, ott is alsó hangon minimum 6-9 hónap, mire ebből megoldás van, és már elkezd pénzt termelni, nem pedig csak vinni. És mire ez átbillenez odáig, hogy már nem, tehát már nullán vagyunk, már kitermelte a saját hasznát, és onnan kezdve már csak pluszt és bevételt termel, ez is akármennyi, viszont valahol meg azt mondták az okosok, ez sem lehet akármennyi, ez sem lehet végtelenig, tehát ez nem olyan, mint a napelem, hogy majd 20 év alatt megtérül. Tehát ha ez nem 1,5-2 év alatt, hanem mondjuk 5 év alatt térül meg, akkor már valami nem jó. Viszont amit szintén fontos felismerni, hogy mindenki érdeklődik ez iránt, mindenki megoldásokat keres. És ha talál valami olyan apró dolgot, olyan piaci rést, ami másnak nincs, egy olyan megoldást, amire utána igényt tud generálni, olyan előnyre tehet szert, amivel elhúz. És onnantól kezdve, aki nem követi, nem próbálja, az egyszerűen éhen hal. Nem lesz ez az innovators dilemma. Igen, említettük a Kodakot, ugye? Tehát nem a legnagyobb fog túlélni, hanem az, amelyik a leggyorsabban alkalmazkodik a megváltozott környezethez, és az, hogy most hogyan változik meg a környezet idén, pont az AI miatt, az elképesztő. És igazából nem kell, hogy informatikával foglalkozzon a cég, tehát a mesterséges intelligenciából bármilyen iparág, bárki. Amerikában az egyik legnagyobb hasznot például a Domino Pizza húzta belőle. Azzal, hogy a futárok útvonalát optimalizálta. Mi történt? Ugyanazt a területet kevesebb futárral tudta lefedni, csökkentek az üzemanyag és emberköltségei, a pizza melegen ért oda ki hamarabb,
nagyobb volt az ügyfélelégedettség, tehát ha ő tartotta az árait, de nagyobb ügyfélelégedettség miatt, mert hamarabb ér ki, és még meleg pizzát kap, már nőtt az ügyfél. Ha még azt mondja, mivel a költségeim csökkentek, mert kevesebb futárt, kevesebb üzemanyagot kellett használni, akkor még egy kicsit az áron is engedtem, onnantól kezdve abszolút piacelőny. És azok a futárok, akik ugye akkor ugyanúgy élték meg, hogy leépítették őket, most sikeres forgatókönyvírók, énekesek, komikusok, tehát ők sem mentek be a levesbe. Hogy pozitív vége legyen azért ennek a Domino Pizza optimalizációs projektnek. Szerintem ennyi elég lesz belőlünk, a többit rábízhatjuk a közönségünkre, hogy gondolják tovább. Kedves Tamás és Richárd, köszönjük, hogy itt voltatok. Köszönjük a lehetőséget. Köszönjük. Köszönjük, itt voltatok.